Minden helyzetből fel lehet állni. Az élet tele van kihívással, de az igazi erő nem abban rejlik, hogy milyen körülmények között indulsz, hanem abban, hogyan formálod a jövődet, ahogy az úton haladsz. Nem az számít, hogy honnan indulsz, hanem az út, hogy hová szeretnél fejlődni, hogy elérd a céljaidat és az álmaidat. A családom példája megmutatta, hogy bár az élet sokszor kemény, a kitartás és a munkába vetett hit viszi előre az embert. Édesanyám tanán nőtt fel, édesapám pedig egy kis faluban, de mindketten egyszerű emberek voltak. És minden nap megküzdöttek azzal, hogy a megélhetést biztosítsák a számunkra. De sosem adták fel, mert tudták, hogy minden, amit tesznek, a jövőjük építését szolgálta. Apukám 40 évek dolgozott hegesztőként, édesanyám pedig adminisztrátorként, de sokszor kétkezi munkát is végzett, így takarítást is vállalt. Példájuk az, hogy az életben legfontosabb nem az, honnan jössz, hanem hogy hová tartasz. Az én történetem egy picit más, de sok tanulságot rejt magába. 12 éves koromtól kezdve egészségügyi nehézségeim voltak, amikor elkezdtek műteni. Túl kellett lépnem azonban ezeken a fájdalmakon, illetve csalódottságon, hogy addig megszokott életemet teljesen más irányba kellett fordítani. Korábban néptáncoltam, hegedültem, és nagyon sok mindent csináltam, amiket fel kellett adnom. Legfontosabb, amit megtanultam, hogy a hozzáállás mindent megváltoztat. Azt mondják, hogy a siker nem a legjobb kezdetekkel kezdődik, hanem a legnagyobb kitartással. Az én esetemben a kitartás volt az, ami végül lehetővé tette, hogy újra járjak, tanuljak, illetve megvalósítsam az álmaimat. 10 csípőműtéten estem át, és 10-szer tanultam meg újra járni. Soha nem adtam fel. Sok visszautasítás ért az életben, számtalan kudarc, nem kaptam meg sokszor egy állást, de folyamatosan fejlődtem és haladtam tovább. Máskor pedig olyan munkáim voltak, amiből épp hogy csak a megélhetésemet tudtam fedezni, valamint az albérleti kiadásaimat. Ne kételkedj magadban, bármi is legyen a nehézség, amit éppen megélsz, minden sikerülhet, hogyha te is kitartó vagy. Az élet tele van lehetőségekkel, bárhonnan indulsz, bármit el tudsz érni. Én például megmutatja, hogy sokszor úgy érezzük, hogy akadályokkal találkozunk szembe, és ez gátat jelent számunkra, azonban ezen túl kell lépni. A siker pedig nem az, hogy soha nem esel el, hanem hogy mindig megtanulsz felállni. Sikerült többször kijutnom külföldre, ahol egyetemi ösztöndíjakkal tanulhattam, és ez egy újabb lépés volt az életemben. Ti se feledjetek el nagyot álmodni, ne hagyjátok, hogy bárki és bármi eltalantorítson titeket. Legyetek kitartóak, bátrak, ahogy Brian Tracy is mondja, siker titka abban rejlik, hogy tudd, mit akarsz, és küzdj érte teljes szíveddel. Ne féljetek a nehézségektől, minden helyzetből fel lehet állni, és utána erősebben folytathatjátok az utatokat.